Fényes napot kívánok, kedves hallgatóim! Folytatjuk a Biblia felolvasását. Előtte azonban szeretném elmondani, hogy a hangfelvétel angyalok együttműködésével történik, ami azt jelenti, hogy isteni energiákat is közvetít. Aki hallgatja, akarva akaratlanul eme csodás energiákhoz jut. Kérlek benneteket, hogy lájkoljátok a videót, nyomjátok be a haranggombot a további részekért, és osszátok is meg, hogy minél több emberhez eljusson ez az isteni energia, melyet a videón keresztül küld a mennyei Atya. Köszönöm szépen mindenkinek, felemelő időtöltést kívánok! 7. rész. Gedeon Isten parancsából próbára teszi a hozzágyűlt népet. Közülük kiválaszt 300-at. Kihallgatja egy midiánita álmát. Megtámadja az ellenséget, és győzedelmeskedik. Felkele pedig jó reggel Jerubbaál, ez Gedeon, és az egész nép, mely vele volt, és táborba szállának a harót kutyánál, és a Midián tábora tőle északra volt, a Moré halomtól fogva a völgyben. És mondta az Úr Gedeonnak: több ez a nép, mely veled van, hogy sem kezedbe adhatnám Midiánt. Izrael még dicsekednék velem szemben, mondván: az én kezem szerzett szabadulást nékem. Azért kiálts a népnek füle hallatára, mondván: aki fél és retteg, térjen vissza és menjen el a Gileád hegységről. És visszatérének a nép közül 22 000, és csak 10 000 maradának ott. És mondta az Úr Gedeonnak: még ez a nép is sok, vezesd őket le a vízhez, és ott megpróbálom őket néked, és amelyikről azt mondom néked, ez menjen el veled, az menjen el veled, de bármelyikről azt mondom, ez ne menjen el veled, az ne is menjen. És levezette a népet a vízhez, és mondta az Úr Gedeonnak: mindazokat, akik nyelvükkel nyalnak a vízből, mint ahogyan nyal az eb, állítsd külön, valamint azokat is, akik térdeikre esnek, hogy igyanak. És lőn azoknak száma, akik kezükkel szájukhoz véve nyaldossák a vizet, 300 férfiú. A nép többi része pedig mind térdre esve ivott. És mondta az Úr Gedeonnak: e 300 férfiú által szabadítlak meg titeket, akik nyaldosták vala a vizet, és adom Midiánt kezedbe. A többi nép pedig menjen el ki a maga helyére. És ők kezükbe vevék a népnek útravalóját és kürtjeit. Az Izrael többi férfiait pedig mind elküldötte, mindeniket a maga hajlékába, és csak 300 férfiút tartott meg. A Midián tábora pedig alatta feküdt a völgyben. És mondta néki az Úr azon az éjszakán: kelj fel, menj alá a táborba, mert kezedbe adtam őket. Ha pedig félsz lemenni, menj le te és Púra, a te szolgád a táborba. És hallgasd meg, mit beszélnek, hogy annak utána megerősödjenek a te kezeid, és menj alá a táborba. És lement ő és Púra, az ő szolgája, a fegyveresek szélső részéhez, akik a táborban voltak. És a midiániták, és az amálekiták, és a napkeletiek minden fiai úgy feküdtek a völgyben, mint a sáskák sokasága, és tevéiknek nem volt száma sokaságuk miatt, mint a fövenynek, mely a tengerpartján van. Mikor pedig Gedeon odament, ímé az egyik férfiú éppen álmát beszélt el a másiknak, és mondta: ímé álmot álmodtam, hogy egy sült árpakenyér hengergett alá a midiániták táborára, és mikor a sátorig jutott, megütötte azt úgy, hogy eldőlt,
és felfelé fordította azt, és a sátor ledőlt. A másik aztán felele és mondta: nem egyéb ez, mint Gedeonnak, a Joás fiának, az Izraelből való férfiúnak fegyvere, az ő kezébe adta az Isten Midiánt és egész táborát. És mikor hallotta Gedeon az álomnak elbeszélését és annak magyarázatát, meghajtá magát, és visszatére az Izrael táborába, és mondta: keljetek fel, mert kezetekbe adta az Úr a Midián táborát. És a 300 embert 3 csapatba osztá el, és mindeniknek kezébe egy-egy kürtöt adott, és üres korsókat és fáklyákat e korsókba. És mondanékik: én rám vigyázzatok, és úgy cselekedjetek, és ímé én bemegyek a tábornak szélibe, és akkor, amint én cselekszem, ti is úgy cselekedjetek. Ha én a kürtbe fúvok, és mindazok, akik velem vannak, akkor ti is fújjátok meg a kürtöket az egész tábor körül, és ezt kiáltsátok: az Úrért és Gedeonért. És leméne Gedeon, és az a 100 férfiú, aki vele volt, a tábor széléhez a középső éjjeli őrség kezdetén, amikor éppen az őrség felváltatott, és kürtölének a kürtökkel, és összetörék a korsókat, amelyek kezükben valának. És kürtölt mind a 3 csapat a kürtökkel, és összetörték a korsókat, és bal kezükben tartották a fáklyákat, jobb kezükben pedig a kürtöket, hogy kürtöljenek és kiáltának: fegyverre, az Úrért és Gedeonért! És mindenik ott állott a maga helyén a tábor körül. Erre az egész tábor futásnak eredt, és kiáltozott és menekült. És mikor a 300 ember belefújt kürtjébe, fordítta az Úr kinek fegyverét az ő fele barátja ellen az egész táborban, és egész Bét-Sittáig futott a tábor, Cerera felé, Abel-Meola határáig, Tabaton túl. És egybegyűjtettek az Izrael fiai Naftaliból, Áserből, és az egész Manasséből, és úgy űzék a midiánitákat. És követeket küldte Gedeon az egész Efraim hegységbe, ezt üzenvén: jöjjetek alá a midiániták ellen, és foglaljátok el előttök a vizeket Bétbaráig és a Jordánt. És egybegyűle Efraimnak minden férfia, és elzárák a vizeket Bétbaráig és a Jordánt is. És elfogák Midiánnak 2 fejedelmét, Orebet és Zéebet, és megölék Orebet az Oreb kőszikláján, és Zéebet megölék a Zéeb pajtájában, és űzték a midiánitákat. Orebnek és Zéebnek fejét pedig elvivék Gedeonnak a Jordánon túl. 8. rész. Efraim nemzetségének feddőzése Gedeonnal. Zébának és Sálmunának, valamint Sukkót és Pénuel férfiainak leveretése. Gedeon efódot készít. Izrael bálványimáldása. Abimélek születése és Gedeon halála. És mondának az Efraim férfiai néki: miért cselekedted azt mi velünk, hogy el nem hívtál minket, mikor a Midián ellen való hadakozásra indultál? És erősen feddőzének vele. Ő pedig mondanékik: vajon cselekedtem én olyan dolgot, mint ti? Nem többet ér Efraim szőlő mezgellése, mint Abiézer egész szüretje. Kezetekbe adta az Isten Midiánnak fejedelmeit, Orebet és Zéebet. Hát mit cselekedhettem én olyat, mint ti? Akkor lecsendesedik az ő felháborodott lelkök, mikor a beszédet mondotta vala. Mikor pedig Gedeon a Jordánhoz ére, átkele
a 300 férfiúval, akik vele valának, az üldözéstől kifáradottan. És mondta a Sukkót férfiainak: adjatok kérlek a népnek, mely engem követ, kenyeret, mert fáradtak, én pedig űzöm Zébát és Sálmunát, Midiánnak királyait. És mondának Sukkót előjárói: Zébának és Sálmunának öklét már kezedben tartodé, hogy kenyeret adjunk a te seregednek. Gedeon pedig mondta: ha kezembe adja az Úr Zébát és Sálmunát, a pusztának tüskéivel és csallányaival csépelem meg testeteket. És felmenvén onnan Pénuelbe hasonlóképpen szól azoknak is, és Pénuel férfiai éppen úgy felkeltek néki, amint feleltek volt a Sukkót férfiai. És szól a Pénuel férfiainak is mondván: mikor békességben visszatérek, lerontom ezt a tornyot. Zéba pedig és Sálmuná kárkorban valának, és az ő seregökvelök mintegy 15 000, mind akik megmaradtak a napkeletieknek egész táborából. Az elesettek száma 120 000 fegyverfogható férfiú volt. És felméne Gedeon a sátorban lakó kutyán keletre, Nobatól és Jogbeától, és szétverte a tábort, pedig a tábor biztonságban érezte magát. És Zéba és Sálmuná elfutottak, de ő utánok ment, és elfogta a Midián 2 királyát, Zébát és Sálmunát, és szétszórta az egész tábort. Mikor pedig Gedeon, a Joás fia visszatért a harcból, a Heresz hágójától, megfogott egy gyermeket a Sukkót beliek közül, és tudakozódott tőle. Ez pedig felírta néki Sukkótnak elöljáróit és véneit, 77 férfiút. Mikor aztán a Sukkót férfiaihoz ment vala, mondta: Imhol Zéba és Sálmuná, akik miatt gúnyolódtatok velem, mondván: vajon Zéba a Sálmuná öklét már kezedben tartodé, hogy kenyeret adjunk kifáradott embereidnek? És előfogál város véneit, és a pusztának töviseit és csallányait vevén, megtanítá azokkal Sukkótnak férfiait. Azután Pénuel tornyát rontá le, és a város férfiait ölte meg. És mondta Zébának és Sálmunának: milyenek voltak azok a férfiak, akiket a Tábor hegyén megöltetek? Ők pedig mondának: mint amilyen te vagy, olyanok voltak ők is, és mindenik olyan arcú, mint egy-egy királyfi. És mondta: az én atyám fiai, az én anyámnak fiai voltak azok. Él az Úr! Ha életben hagytátok volna őket, én sem ölnélek meg titeket. És mondta Jéternek, az ő elsőszülöttjének: kelj fel, öld meg őket! De a fiú nem húzta ki kardját, mert fél vala, mivel hogy még gyermek vala. És mondta Zéba és Sálmuná: kelj fel te, és te ölj meg minket, mert amilyen a férfiú, olyan az ő ereje. És felkele Gedeon, és megölé Zébát és Sálmunát, és elvevé az ő tevéiknek nyakán levő ékességeket. És mondának az Izrael fiai Gedeonnak: uralkodjál felettünk te, és a te fiad, és a te fiadnak fia, mert te megszabadítottál bennünket a midiániták kezéből. És mondanékik Gedeon: én nem uralkodom felettetek, sem az én fiam nem fog uralkodni rajtatok. Az Úr uralkodik ti felettetek. Azután mondanékik Gedeon: egyet kívánok csak tőletek, hogy adja nékem mindenikőtök a zsákmányául ejtett fülönfüggőket. Mert aranyfülönfüggőik voltak azoknak, mivel hogy izmaeliták valának. És mondának: örömes néked adjuk. És leterítettek egy ruhát,
és mindenki arra dobá a fülönfüggőket, melyeket prédául ejtett. Az arany fülönfüggőknek pedig, amelyeket elkért, súlya 1700 aranysiklus volt. Amaz ékességeken, függőkön és bíbor ruhákon kívül, amelyek a Midián királyaim voltak, és az aranyláncok nélkül, amelyek tevéik nyakán valának. És készítte abból Gedeon efódot, és helyhezteté azt a maga városában, Ofrában, és ott paráználkodott azután az egész Izrael, és lőnez Gedeonnak és házanépének törbeejtésére. Így aláztattak meg a midiániták Izrael fiai előtt, és nem is emelték fel azután már fejüket, és megnyugovék a föld 40 esztendeig Gedeon idejében. És hazatért Jerubbaál a Joás fia, és megtelepedett otthon. És Gedeonnak volt 70 fia, kik az ő ágyékából származtak, mert sok felesége volt néki. És az ő ágyasa is, aki Sikkemben volt, szült néki egy fiat, és nevezé azt Abiméleknek. És meghal a Gedeon, a Joás fia, késő vénségében, és eltemetteték atyának, Joásnak sírjába, Ofrában, Abiezer városában. Lőn pedig, hogy mikor meghalt Gedeon, elfordulának az Izrael fiai az Úrtól, és a Baálokkal paráználkodának, és a Baál berítette vég istenökké. És nem emlékezének meg az Izrael fiai az Úrról, az ő istenökről, aki őket megszabadította minden ellenségeik kezéből körös körül. És nem cselekedének irgalmasságot a Jerubbaál Gedeon házával, mind a majók szerint, amelyeket ő tett vala Izraellel.